Hát engem Bogdán Albertnak hívnak. Szárazoltán születtem itt a kapun belül, 80 éves vagyok. Sülpityókat ettünk, piros hagymát ettünk, de egészségesek voltunk, jól éreztük magunkat. Meg voltunk elégedve a sorsunkkal. Hál' Istennek. Azt mondta Piroska tanítónéni, ami a fejedben van, azt nem veszi ki senki belőle. De a többi értéktelen. Ha egyet a kulcson fordít valahol valami. Az egyetértéssel, és az egymás való szeretettel, és a békességgel így telik el csak. Másképpen nem tudják eltelni ez a sok idő, amit eltöltöttünk együtt. Mondtam, hogy menjen el, és azt mondta, hogy nem men el, az őt ide, itt marad. Mit csinálj? Feleségemmel mindjárt 60 éve együtt vagyunk. Ez olyan a szerelmi élet, és a házas élet, a fiatal élet, hogy azt is csak mércével szabad. Nem szabad belé menni torkig, mi szokták mondani, csak mércével. Minden nap megvan a maga módja, és a maga rendje, azt szerint kell élni, már úgy helyes. A vízsán foly egyforma. Egyszer megnő, kijő, úgyhogy a házas életes olyan. Még mindegyik háborúban leszegényült az ország. És ez az érdekes, hogy mi húzzuk a föld népe húzza a kurtát örökké. Kicsi volt az étel, nehéz volt a világ helyzete. Mindent meg tudtunk enni, mert nem volt semmi. Szükség volt. Mit csinálni? Nehézség, sokról megtanítsa az embert. Ilyen élet volt akkor. Nem volt nagyon mit válogatni az életmódban. Nekem minden jó volt akkor. Jó volt a család, a szülők éltek, jó volt mindenféle. Most is az, hogy elvégbeszéd, te, hát miért iszol, miért így, miért úgy? Mert az egészség. Akik kényelmesebben nőttek, mint fél, már egy sincs. Na, hát abban, hogy igen, nagyra vágyunk vagyunk. Nem vagyunk megelégedve, ami van, jobb kell, több kell. Van 8 nyugdíjom, de elég. Meg kell elégedni vélem. Azt mondta a közmondás, régen, aki sokat keres, sokat küld. Aki kevesebbet a beosztás, annak esva. Jól mondja a közmondás, hogy pénzzel boldogságot venni nem lehet. Lehet-e? Én egészségem van, én megnyertem mindent. Az a legnagyobb baj, igen jól van dolgunk, igen gazdagok vagyunk. Baj is van egy kicsit, már ha sok pénzünk van, nem bírunk magunkkal. Ha egy kicsit szegényebbek vagyunk, sokkal becsületesebbek vagyunk. Kezd a szeretet eltűnni az emberek között, ami van is. Legtöbb része képmutatás, nem szívből való. A világ nem változott, csak az emberek benne. Nem világváltozás van, emberváltozás. Legjobb élet most a kapu körül és a kapun belül. Végezze az úton, és a faluban mindenki az ő baja, mi a kapun belül végezzük a bajunkat. Én erre úton tanítom. És azt, ha betartjuk, nem rossz. A hosszú életnek a titka nem tőlünk függ, egészen. Fémolótól. Abban az egyben hiszek biztos. A jó Istenben bízok. És hiszek benne. Más egyébben semmiben. Ha az ember bízik benne, én most is azt mondom, ha az ember bízik az Istenbe, és kéri, annak eredménye is van. Erre egy cseppet megiszok. Félmérgesítettek. Olyan bolond kérdéseket adnak. Jóisten, értese sokáig fiatalos. Az egész magyar népet, aki szereti a magyarokat, mindenkit. Jó volt, még sok kéne ilyen. Mi hogy értünk egyet, ha nem iszunk egyet? Hm?